Sziasztok! Én Krisz 55 vagyok, és hát ugye azért videózok így most, mert ha lesz gépem, és ha esetleg ismeritek a Overmakedet, akkor onnan tudjátok nézni, hogy ugyanolyan leszek, mint ő. De nem úgy, hanem úgy, hogy úgy fogok videózni, mint Owen. Amúgy Fortnite-ozok egyébként. Ja, Fortnite-ozok. Kedvenc játékom. Mindjárt bejön, azt elkezdhetjük. Amúgy nem tudom mutatni nektek a tévét, mert nem tudtam úgy megcsinálni. Ha a tévét mutattam, akkor én még nem lennék benne. De nem baj. Így is jó. Na bejött. Amúgy szeretem, imádom a Fortnite-ot egyébként. Szoktam vele játszani, meg minden. Hol szálljak le, hogy olyan lesz a vita? Hol szálljak le itt? Ott akarok. Ki is jelöltem. Úgyhogy majd lesz gépem, és akkor majd láthatjátok, hogy fogok. Meg hát ugye élőadást is csinálni, meg minden. Lesz több feliratkozóm. Ugye? Mert ahhoz kell is. Esküszöm nektek, ha meghalok, akkor vége ennek a videónak. Na. Leszállok valahova. Ide. Na ez jó fegyver. Ezt szeretem. Aha, lemegyek. Ugyanígy fogok veletek játszani is Fortnite-ot, bármit, amit ti szeretnétek. Új, itt vannak. Ott egy Shotty. Shotgun. Lelőm most a gyereket. Azaz. Annyi. Le is lőttem. Hátamnál még vannak. Aha, eltaláltam. Annyi. Le is lőttem. Szerencsém van, majdnem meghaltam. Pont fullig van a HP-m. Fullig. Ott megy a gyerek. Nagyon nem lesz jó. Nehéz kezdés eddig. Van 2 killem. Bármilyen embert meglátok, én esküszöm lövök. Nem érdekel, hogy profi vagy valami, meghalok, akkor ennek a videónak vége. Az jó. Jó. Teszek még fel ilyen videókat, hogy esetleg mondjátok, hogy valami teszek fel, de jobbat. Valami Resident Evil 2, 3 része, vagy minden, de úgy fogom már videózni, hogy lássátok a képernyőt is, a tévét. Azt nem tudom úgy megcsinálni, az a baj. De nyugiban kitalálok én valamit.
Ó, ide jöttek. Ha, ide jönnek. Itt van. Jön kocsival. Lőnek. Elment a kis mocsok. Itt van a fáj. Meghaltam. Ennyi lett volna ez a videó, tetszett, akkor elköltök. Sziasztok!